Nagyon boldog voltam, nagyon-nagyon boldog, vigyorogtam. Elkészültem, hogy siettem próbára a többiekhez. Elkezdtem baktatni. Úton, útfélen, utaztam villamossal, metróval, busszal. Nagyon jó volt végig. De annyi komor arccal találkoztam útközben. Nem, még vidám vagyok. Annyi komor arccal találkoztam útközben, hogy szépen lassan a jókedvem eltűnt, és a mosoly is az arcomról. Háromszor veri ezt mosolyogtalan ember vissza. Nem tudom, hogy ezt úgy. Tényleg mindjárt vissza? Na, lassan hagyjunk már engem békén. Szóval, szépen lassan elment a jókedvem. És ugyebár mindez csak azért, mert rengeteg emberrel találkoztam, akik méregettek, akik nem voltak, szomorúak voltak. Mit nézel? Így. Méregették mekkora hasonban. Szóval, miközben utaztam tovább. Várjál, most jön. Utaztam tovább, szépen lassan sétálj kérlek keresztbe. Majd eszembe jutott, hogy lehet igaza van, aztán nyomtam 10 fekvőtámaszt. Na jó, aztán nem jövünk még, de amúgy esélyes. Szóval haladtam tovább, majd 10 ugoltam még. Egy. A második felé már fél lábon jön. Jó. Nem ezt a lábon. Nem vedd meg te. Egy. Na jó, szóval a lényeg az, megérkeztem a srácokhoz és mondtam, hogy hát basszus, nincs már több kedvem dolgozni ma, mert elrontották a többiek, az utcán az emberek. És valamit ezzel kéne csinálni. Most, hogy kijöttünk a műsorból, még viszonylag sokan ismernek minket, tök jól beszélgettünk, majd elkezdtünk csárdásozni. Körbeálltunk. Minden igen, elkezdtünk csárdásozni. Majd megmutattam nekik a spéci hullámzó mozdulatomat. Amitől egy pillanatra jobb kedvünk lett, viszont visszatértünk a témához, hogy kéne valamit kezdeni ezzel, hiszen ez egy tök általános dolog az országban. Mit tudnánk csinálni, most van egy kis hírnevünk, felhasználhatnánk valami jóra. Egy alap dologgal jöttünk, az ötletnek az a neve, hogy... Ezen a mosolynak. Vicces, igazából, hogy Olivér nagyban mesélik, viszont magán Olivérnek fogalma sem volt erről a kis attrakcióról, amit most kirögött. És azt mondom, hogy mi van, azt mondom, ez most micsoda? Azt mondja, mosolynak. Ja, azt mondja, hogy mosolynak, úgyhogy így nagyon nagy tapsot kérek. Most már, hogy mindenki tudja, miről szól a mosolynak, tudjátok azt is, hogy készítettünk egy átdolgozást, igazából átdolgoztunk ki a repertoárból. Úgyhogy szóljon most Pharrell Williams és a...
Ezt így ide. Jó. És most következik az első olyan